Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Az ATK-tól ugye legutóbb nálam egérpad a Duckbillhez járt. Ugye ez az egérpad volt az az ominózus kacsás változat, ami nekem nagyon tetszett, és ami fontosabb ennél, nagyon jó minőségű volt. Szóval amikor a cég bejelentette, hogy érkezik a Knight Zodiac Wholesale nevezésű egérpad párosuk, akkor úgy döntöttem, hogy nekem ezeket ki kell próbálni. Szóval be is rendeltem magamnak mind a kettőt, ezt fogjuk most megnézni ebben a rövid videóban. A két pad mindegyike egy-egy vékony falu fekete dobozban érkezett. Ezen az ATK logója, a szokásos All for Gaming, na meg a mousepad felirat virított. A csomagot felnyitva, feltekerve és fóliába csomagolva várt rám az új egérpad. Személy szerint én nem voltam boldog, hogy a két pad feltekerve érkezett, de szerencsére ez nem okozott gondot. Kellemes meglepetés volt az egérpadhoz mellékelt műanyag kártyalap, amelyen a padon látható minta volt megtalálható. A két egérpad első szembetűnő különbsége majd a színeik lesznek. Az egyik csak fekete és fehér színeket kapott, míg a másiknál a domináns szín a piros lett. Ezek mindegyikéhez egy-egy kártyalapot is mellékelt a gyártó. A mai teszttermék mindegyike kétféle méretben lesz megvásárolható. A nálam láthatók mindegyike 490 mm hosszú, 420 mm széles és 4 mm magas. Ha ez túl nagy lenne számodra, van lehetőség 360 mm x 300 mm-es méretben is vásárolni, amihez szintén 4 mm-es magasság társul majd. Az utóbbi idők trendjeinek megfelelően mind a két egérpad alulra jól ismert poliuretán poronhabot kapta meg. Ez a hab eszméletlen kényelmessé teszi az ilyen és ehhez hasonló termékeket. Az utóbbi egy-két évben én szinte csak ilyeneket használok, ha lehet, mert lényegesen kényelmesebb rajtuk játszani vagy dolgozni, mint egy merev vagy kemény paddal. Keménységben én ezt a két ATK terméket az Artisan féle soft padokhoz tudnám hasonlítani. Ezek is remekül felfekszenek majd az asztalunkra, és bizony ott jól meg is tapadnak, szóval használat közben nem fognak elmozdulni. A szélek gondosan el lettek varva, igényes és jól kivitelezett munka lett ez a gyártótól. A felületen látható minta mindkét esetben ezt a lovag témát kapta meg. A rajz szinte teljesen megegyezik, eltérés csak a női lovag esetében látható, aki a fekete padon sisakot kapott, a piros változatnál viszont korona van a fején. A két pad fő különbségét azonban nem a színek és a rajtuk lévő rajzok jelentik, hanem bizony a felületük. Ha egymás mellé tesszük a mai két tesztterméket és végigsimítunk rajtuk, akkor ha nem is éles, de érezhető különbséget fogunk tapasztalni. Bár mind a kettő nagyon sima felületet kapott, a piros változat nagyon enyhén, de érdesebb. A fő különbség azonban akkor fog előjönni, amikor majd elkezdjük használni az egerünket. Ekkor ugyanis ki fog jönni a két pad közötti különbség. Tapasztalni fogjuk, hogy a fekete változat egy picit lassabb, kontrollosabb, míg a piros pad egy picit gyorsabb felületet biztosít majd számunkra. Bár ahogy azt mondtam, a két pad felületét tapintva óriási különbséget nem fogunk tapasztalni, mégis a fekete változaton tényleg nagyon szépen kijön a pad remek megállító képessége, míg a piros változatnál tényleg kicsit légiesebben mozog majd az egerünk. A fekete ATK pad csékettől alatt remekül működött, de a pirosat is azért elvittem pár körre, és hát neki sem volt szégyenkezni valója. Persze, ha választanom kellene, én a feketét választanám, de persze ez erősen függ attól, hogy te milyen játékokat preferálsz. A piros lovag padja érzetre engem az Artisan Raiden padokra emlékeztetett, a fekete változattal azonban voltak gondjaim, hogy hova is pozícionáljam be őt, valahová a Zero és a Hien közé lőném be, talán inkább egy picit az utóbbihoz van közelebb. Csak azt tudom mondani, amit az ATK Duckbill egeréhez tartozó padnál már pár hete elmondtam, érezhető, hogy az ATK ezen termékeinél úgymond sebességet váltott. Hiszen mind a két lovag témájú egérpad szuper lett, de persze az áruk lesz az, ami igazán vonzóvá teszi őket, hiszen a kisebbik méret 15, míg a nagyobbik méret is csak $20 kerül. A két pad azok számára lehet még nagyon vonzó, akik mondjuk egy Artisan Zero felületét túl durvának találták korábban. Ha a kérdésed lenne a mai két teszttermékkel kapcsolatban, nyugodtan tedd fel, azt megpróbálok rá időben és gyorsan válaszolni. Azt viszont nem tudom megmondani, hogy az ATK mennyire gondolta komolyan ezt a Limited Edition elnevezést. Akkor, amikor a videót készítem, mind a két szín, mind a kétféle méretben még kapható az ATK honlapján. Köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett ez a videó, ha igen, akkor találkozunk legközelebb is. Sziasztok!